Мною принято решение о проведении специальной военной операции. Hajnalban indult az orosz támadás Ukrajna ellen. Мы точно знаем, нам не нужна война. Ukrajna egész területén hadi állapotot vezetünk be, fogalmazott az államfő Volodymyr Zelenszkij. Én mai napig nem tudom megérteni egy szláv népnemzet, hogyan tud ennyire gyűlölködő módon egymással küzdeni, harcolni, hiszen egy vallásuk van, egy nyelvet beszélnek, egy a történelmük. Tipikus leképeződése a jugoszláv helyzetnek. Tehát testvérháború folyik. Sose gondoltam, hogy ilyen éket tudnak beverni közébük, hogy ennyire megutálja egymást a két nemzet. És ha azt veszük, hát hány család átfonódva van, ukrán, orosz házasságok vannak. Hát mint nálunk is, magyarság, ukránokkal, ruszinokkal szintén át vagyunk fonódva. А когда война, и с мамой начали ругаться, и это так тяжело, потому что я знаю, что мой муж на войне, а они защищают. Я знаю свою страну, свое государство. Я боюсь за своего человека-то. Hány család ment tönkre? Mennyi nyomorék van? Hány árva maradt? Miről beszélünk? Rengeteg gyerek, aki elveszített egy szülőt, vagy kettőt, azt is látom. Ez a gyerekek építenek egy utállást, utálják a másikat. Ukrajna gyerek utálja oroszt, orosz gyerek utálja ukrajnait. Ezt kell nekünk, mint mostan felnőttek, te, meg én, meg mindenki megállítani. Mert ezt nem tudjuk megállítani, akkor ez a háború fog folytatni még 100 évig. A szláv őshaza az egy elég vitatott terület, tehát nagyon sokféle elképzelés van. Talán azt mondanám, ami úgy leginkább úgy konvergál az összes elképzelés között, tehát valahol a Visztula és a Dnyeper között, Kárpátoktól északra, de nem jut el egészen a Balti-tengerig, tehát valahogy ezen a területen kell elképzelni, és akkor innen a 6.-7. század folyamán indul meg a szlávoknak a szétvándorlása különféle irányokba. A kijevi jelzőt azt a történetírás teszi hozzá, a korabeli elnevezése az a rusz. A kijevi rusz keleti szláv államiság volt, közös őshazája az ukránoknak, fehér oroszoknak és az oroszoknak. A kereszténység felvételével elkezdődik az uralkodó részéről valamiféle tudatos átalakítása annak a struktúrának, annak a szokásrendszernek, ami abban a közegben van, és valahogy az államiságnak a kezdetét én ebben látom. Az Ukrajna elnevezés semmiféleképpen nem kapcsolható a Krajina, vagyis Oroszországnak a széle. Tehát ez egy tévedés. Ukrajna szó említése a 12. század végéről származik, tehát a szó abban az időben inkább ilyen politikai területi egységet jelentett, nem egy népet és nem egy nemzetet. Van egyfajta földrajzi értelemben azonossága a mai Ukrajnával, hiszen Kijev az a kijevi rusznak is a központja nyilvánvalóan, meg a környékén terület. A 13. század elején a mongol birodalom eléri a kijevi rusz határát. A tatárok meghatározóak voltak a keleti szlávok politikai gondolkodásában. Összeverbuválnak egy jelentős sereget kunokból és a déli rusz területeiről, és hát próbálják a mongolokat visszaszorítani, katasztrofális vereséget szenvednek. 13. század, ez amikor a kijevi rusz szétesik. Mivel elveszítik a központot, tehát a Kijevet, kezdenek eltávolodni egymástól, ami nyilván a nyelvben is megmutatkozik. Tehát azt lehet mondani, hogy a 13. század az idő, amikor a három nyelvet már
inkább külön nyelvnek lehetne tekinteni. Mai Ukrajnának az egész területére a kijevírus sem terjedt ki soha, hanem mindig ott volt ugye a Fekete-tenger és Kijev közötti ugye ez a steppe vidéke, és hát a mongolok ezt a vidéket abszolút ugye uralni fogják. A 14. század végére a mai ukrán területek a litván nagyfejedelemség uralma alá kerülnek. Ez a határvidék, ami a mongolokat és a litvánokat elvált, ez nagyon labilis, egy képlékeny határvonal. Ezt van olyan forrás, ami azt mondja, hogy ezek a vadmezők, tehát most idézőjelben mondom, tehát hogy olyan senki földje típusú valami, ami olyan a mongolok és a litvánok között ott abban a déli régióban létrejön. És hát nyilvánvalóan ez a későbbi kozákságnak valamiféle alapját fogja ez a sokféle dologot jelenteni. Azt tisztázzuk, hogy a kozák az nem nép. A kozákok között nagyon sok nemzetiség volt jelen. A legtöbben ukránok voltak, mert azon a területen történt mindez. A 15. század második felében kezdtek el az elégedetlen parasztok elszögdösni a földesuraktól. Csoportokba verődtek, ha lehetett, akkor olyan vezért választottak maguknak, aki hadviselt ember volt. Ez az egész számomra filozófia, ami ekköré épül, ez meghatározó és bennük él. Maradt kisebb-nagyobb fejedelemségek, főleg az északi részen, ez a Novgorod, Moszkva környékén. Ezekből a fejedelemségek közül kiemelkedett maga Moszkva, ugye az lesz maga Moszkóvia majd később. És a moszkvai fejedelmek lesznek azok, akik szép lassan megpróbálják így visszaszerezni ezeket az orosz, illetve egész pontosan a rossz földeket. Még a 17. század végén és a 18. század első felében volt ukrán kozák területek, még élveztek némi autonómiát. Tehát minél közelebb voltunk a zavaros 17. századhoz, vadmezők romantikájához, kozák, lengyel, török harcok, annál nagyobb volt ezeknek a területeknek az autonómiája. Ukrán nemzet tulajdonképpen több hullámban került az orosz vagy moszkvai cárok fennhatósága alá. Első Péter cár az oroszországi birodalom megalapítója. Feltett szándéka volt a melegtengeri kikötők elérése a Fekete-tenger északi partjainak, a mai Ukrajna déli részének megszerzése. Van egy úgynevezett Krími kánság. Ugye az a korábbi nagy mongol birodalom, meg az aranyhordának a felbomlása után maradt meg sok évszázadon keresztül, és miután bekerül az orosz befolyás alá, második Katalin birodalmának a befolyásolása alá a Krími kánság, utána 1783-ban az oroszok annektálni fogják ezeket a területeket, és onnantól végérvényesen az a Fekete-tengernek az északi része, az tulajdonképpen az orosz birodalomnak a fennhatóság alá fog kerülni. Így tulajdonképpen egy első Péter óta áhított célt elér Oroszország azzal, hogy melegtengeri kikötőkhöz tud jutni, de ezzel egy időben ugye a mai ukrán területeknek a jelentős részét meg is szerezte. Ukránok által lakott területek is egyre inkább úgymond beolvadtak a cári birodalomba, annak igazgatási, társadalmi, gazdasági struktúráiba. Nagy Katalin cárnő volt az, aki alatt felszámoltak az ukrán különállásnak mondjuk a maradékait. 18. században végbe ment a mai Dél-Ukrajna beintegrálása az orosz birodalomba, az orosz cári birodalomba, amit akkoriban úgy hívták, és oroszok néha most is úgy hívnak, hogy ez a Novorosszia, új Oroszország. Onnantól kezdve nagyjából béke kezdett honolni azokon a óriási déli területeken, amelyek azonban kiürültek az előző évszázadokban, és ezeket be kellett népesíteni. Oda kerültek oroszok, zsidók, görögök, olaszok, nagyon sokfajta nemzetiség. Tehát ilyen Ogyesza például, Kherson, ezek ilyen nagyon igazi multikulti városok voltak. Éppen azok a városok, amelyek azért most sajnos gyakran szerepelnek a sajtóban. Azért, hogy pontosan mi az Ukrajna, kik az ukránok, meddig terjedt Ukrajna, ez mindig azért úgy, ez egy nyitott kérdés. Mindegyik nemzetnél, nem csak ukránoknál, hogy akkor hol a határ. A cárizmus hivatalos doktrinája az volt, hogy van egy nagy orosz nemzet, amelynek vannak ilyen regionális sajátosságai, színezetei. Nagy orosz, kis orosz, Malorosszia, fehér orosz, Belorusszia. Ebben a felosztásban ukránoknak úgymond a kis orosz szerep jutott,
Erre azt szoktam mondani, ki akar kis orosz lenni nagy orosz mellett, azért ez egy nem biztos, hogy egy fú de jó pozíció, de ez egy picit inkább a vicc gyanánt mondtam. Lengyelország felosztását követően nem csak az oroszországi birodalomhoz kerültek ukrán területek. Az első világháború végéig Galícia a Habsburgok birodalmának része volt, Lemberg központtal. A terület lakosságának körülbelül egyharmada ukrán vagy ruszin nemzetiségű volt. Amíg a cári birodalom hivatalos doktrinája az volt, hogy egy nagy orosz nemzet van, amelynek legfeljebb a kis oroszok, ukránok egy ilyen kis színfoltot alkotnak, addig itt Galíciában egyébként szerényebb demográfiai körülmények között jobban ki tudott bontakozni egy önálló ukrán identitás. Az orosz értelmiség, az orosz vezető réteg 19. században ezt az egész ukrán gondolatot nem mindig vették komolyan. Hát ugyanolyan rendes pravoszlávok vagytok, mint mi, ugyanazt a nyelvet beszélünk. Hát ez egy játék nektek. Ukránkodtok, ukránosdit játszatok. A 20. század viszont mindent megváltoztatott. 1914. július 28-án kitört az első világháború, amelybe az oroszországi birodalom az Antant oldalán lépett be. Kárpátalján és a mai ukrán területeken véres harcok dúltak. A világháború tovább súlyosbította az Oroszországban meglévő társadalmi és politikai válságot, amely forradalmakba torkollott. 1917 elején kitört a második orosz forradalom, és elkezdődött a végsősorban hagyományos orosz államiság szétesése is. A 20-as évek elején Kelet-Közép-Európa új kontúrokat nyer. Egyik legnagyobb kelet-közép-európai nemzetnek viszont nem sikerült államot alapítani. Ezek ukránok. В листопаді 1917 року було проголошено Українську Народну Республіку, і у січні 1918 року було проголошено незалежність, яка одразу ж вступила у війну із радянською Росією. Пізніше при підтримці більшовиків змогла захопити більшу частину території України. Красна армія сплотилась, піднялась, отвоювала почти всю Україну, подходит к Одессе и к Ростову. Ukrajna történelmében nagyon tragikus dolog az, hogy az egész történelmük során ez egy paraszti társadalom volt. Amikor felütötte a fejét az értelmiség, akkor kis idő múlva jött valami, és így lefejezték. Tehát például a 20. század története ennek egy nagyon jó példája. Ukrajnában is elkezdődött a kollektivizálás, annak minden szörnyűségével. Ennek a következményei elvezettek ahhoz a történelmi eseményhez, amit Holodomornak nevezzük. В українській історичній науці вона вважає, що це був цілеспрямований геноцид, який був спрямований виключно проти українців. Я не поділяю цієї думки, що там Сталін хотів винищити тільки українців і саме це робив. Це був класовий підхід. Особливо жорстокий голод був у Казахстані. В Казахстані 25% населення загинуло під час голоду 33-го року. Це чверть населення. Що стосується України, там сплелося кілька моментів. По-перше, це і намагання зламати, як говорив Сталін на той час, становий хребет українському куркульству. Куркулі – це був клас заможних селян, які не хотіли йти в колгоспи. Вересня 1939 року радянські війська увійшли на територію Польщі, приєднали до України цілий ряд земель, які входили на той час до складу Польщі. Це заселені переважно українцями землі. 30 червня 1941 року Степан Бандера ініціював створення незалежної української держави у Львові. Цю державу було проголошено, на чолі уряду став один із соратників Степана Бандери Ярослав Стецько. Ця держава проіснувала теж кілька днів. Ця акція не була узгоджена із німецьким командуванням, тому більшість представників уряду опинилися в тюрмах.
тюрмах, а потім і у концтаборах. A Szovjetunió megnyeri a világháborút. 1945. május 9-én a németek aláírták a kapitulációt, miután a Vörös Hadsereg elfoglalta Berlint. 1944-го, скоріше, було звільнено територію нинішньої Закарпатської області. На той час ця територія перебувала у складі Угорщини, починаючи з 1939 року, до цього в складі Чехословаччини. І, відповідно, у Москві вирішили, що Закарпаття має надзвичайно важливе стратегічне значення. Центр Європи, ідеальне місце для будівництва військових баз, військових аеродромів, і тому було в 1945 році прийнято рішення, що територія Закарпаття має бути включена до складу Радянського Союзу, ну і відповідно до складу радянської України. A Szovjetunió részeként létező Ukrán-Szovjet Szocialista Köztársaság határait az évtizedek alatt több alkalommal rajzolták újra. І так у 1954 році закінчилося формування території України, тієї території, яка у 1991 році отримала незалежність. В першу чергу це було саме адміністративне значення. Я не думаю, що в той час у Кремлі сиділи великі українські націоналісти. Будувався Кримський канал, і кошти на Кримський канал йшли і з російського бюджету, і з українського бюджету. Тоді було прийнято рішення, щоб передати і будівництво Криму, і сам Крим передати на баланс Української Радянської Соціалістичної Республіки, щоб тільки Київ фактично займався цим великим будівництвом. A 60-as, 70-es, 80-as években a Szovjetunióban élik mindennapjaikat az ukránok szerény életszínvonal növekedés mellett. Az ukrán területek nagy jelentőséggel bírnak a gabonatermesztés és a meleg-tengeri kikötők miatt. Közben zajlik a hidegháború, a Vörös Hadsereg afganisztáni kudarca és a csernobili atombaleset mind-mind hozzájárultak a Szovjetunió meggyengüléséhez. Внимание, внимание! Уважаемые товарищи! Городской совет народных депутатов сообщает, что в связи с аварией на Чернобыльской атомной электростанции в городе Припяти складывается неблагоприятная радиационная обстановка. Громадяни зрозуміли, що радянське керівництво не може захищати їх від великої кількості проблем. Віра в мудрість людей, які сидять у кремлівських кабінетів, почала падати. Захід перестав сприйматися ворог. Відбулося потепління між Радянським Союзом і Сполученими Штатами. Я вважаю, що Чорнобильська катастрофа стала одним із цих факторів, які сприяли цьому зрушенню. Добросовестно выполнять возложенные на меня высокие обязанности президента СССР. На той час вже сформувалися елітні групи в кожній з радянських республік, кожна з яких не бачила сенсу існування Радянського Союзу в тому вигляді, в якому він сформувався до кінця епохи Горбачова. Кожен хотів собі якомога більше повноважень. Democracy has begun to set firm roots in Soviet soil. We will maintain the strongest possible relationship with the Soviet government of President Gorbachev, but we also appreciate the new realities of life in the USSR. The republics of this nation have extensive bonds of trade, which no one can repeal with the stroke of a pen or the passage of a law. Горбачов, це кінець 89-го, 90-й рік, мав серію домовленостей із лідерами НАТО щодо об'єднання Німеччини. І йому обіцяли, що об'єднання Німеччини – це буде вимушений крок, після якого НАТО не буде поширюватися на Схід. І Горбачов повірив джентльменському слову. Тобто не було жодних підписано угод. Сегодняшний день начинает отсчет новой истории Советского Союза. Бывшего Советского Союза. 1991. december 8-án Oroszország, Ukrajna és Fehér Oroszország vezetői aláírták a Belavezsai Egyezményt, amely végérvényesen hozzájárult a Szovjetunió felbomlásához.
Az Ukrán-Szovjet Szocialista Köztársaság akkori határait rögzítve megalakult az ukrán állam. Mi a Trianon túszai vagyunk. Kárpátalján országok jönnek-mennek, és mi mindig maradunk. A kárpátaljai magyarság az ukránság, a helyi ukránsággal többségben megszavazta a helyben az autonómiát is 91-ben. Annyira nagy volt az összefogás Kárpátalján, hogy közel 80%-os szavazattal megszavazták azt, hogy Kárpátalja legyen egy különleges önkormányzati terület, és Beregszász központja. Sajnos nem tudtuk megvédeni ennek a népszavazásnak az eredményét. Ma már ezt egyébként tilos kimondani Ukrajnában, mert gyakorlatilag szeparatizmussal fognak megvádolni, pedig ezek történelmi tények, hogy akkoriban megszavazták. Ezt az autonómiát egyébként azóta se írta alá se az ukrán elnök, se az ukrán parlament. На території України була велика кількість ядерних зарядів, ядерних ракет. Вони перебували на території України, але кнопка перебувала в Кремлі. Виникло питання, що робити з цією зброєю. Дуже довгий процес переговорів закінчився в Будапешті. В 1994 році вже новий президент Kuchma. A budapesti memorandum aláírásával Nagy-Britannia, az Egyesült Államok és az Oroszországi Föderáció cserébe a nukleáris fegyverek Oroszországba szállításáért biztonsági garanciát vállalt Ukrajna, Fehéroroszország és Kazaksztán területi integritásáért. Так званий Великий договір, тоді Єльцин навіть так патетично. Будто проснулся, стал думать, что ты сделал для Украины, пересказал. Дуже дешеві ціни на газ для України, фактично найдешевший в світі, $50 за 1000 кубометрів, це в обмін на дружні стосунки. Росія отримувала право базувати свій Чорноморський флот в Криму. І тоді, у 97-му році, багато хто вважав, що наші стосунки із Росією будуть абсолютно безхмарними і абсолютно братськими на найближчі десятиліття. Ukrajna függetlenségének kikiáltása után évekig szoros szimbiózisban élt az Oroszországi Föderációval, amelynek hosszú évekig nagy befolyása volt az ukrán belpolitikára. В НАТО вирішили, що держави НАТО не мають жодних зобов'язань перед новими державами. Вони ж домовлялися із Радянським Союзом. І вже починаючи з 97-98 року починається процес включення держав колишнього соціалістичного табору до складу НАТО. Єльцин і його команда не робили ніяких закидів в цьому плані, вони спокійно спостерігали. Вы понимаете, дело в том, что мы же задаемся вопросом, это военная организация или нет? Военная. Нас там видеть не хотят? Не хотят. Она двигается к нашим границам? Двигается. Зачем? Это серьезно провоцирующий фактор, снижающий уровень взаимного доверия. И у нас есть справедливое право откровенно sпросить, против кого это расширение. Ukrajnában a 21. század elején állandó kérdéssé válik a politikában, hogy Oroszországhoz vagy a nyugathoz közeledjenek. A 2004-2005 között zajló narancsos forradalom után Viktor Jushchenkót választották Ukrajna elnökének. Ő volt az első, aki a nyugati orientációt támogatta. 2013. novemberében utódja, Viktor Janukovics ezzel szembe ment. Viktor Janukovics akkor nem volt hajlandó aláírni az Európai Unióval való társulási megállapodást. Kijev központjában megvertek valami 50 diákot a karhatalmi erők, mert azok tiltakoztak a Janukovicsnak a lépése ellen, és hát gyakorlatilag ebből tört ki aztán egy ilyen népfelkelés. A karhatalom lőtte a tüntetők a karhatalmat, és valószínűleg ezt nem tudja senki bizonyítani, de nagyon sokan beszélnek erről, hogy egy harmadik erő pedig mind a két oldalt. Az ukrán méltóság forradalma itt kezdett el káoszba süllyedni, és akkor már nyilvánvalóvá vált számunkra, hogy ebből háború lesz. 2014. februárjában orosz katonák ellenállás nélkül megszállták a Krím-félszigetet. 2014. júniusában lépett hivatalba Petro Poroshenko Ukrajna új elnökeként.
2 hónappal később oroszbarát szeparatisták támadást indítottak több kelet-ukrajnai város ellen. Az orosz-ukrán fegyveres konfliktus a mai napig tart. És a 2014-től 19-ig tartó időszak, amiben mindenki azt hitte, hogy egy rendkívül komoly európai és minőségi változást fog hozni az országnak, ugye ez nem valósult meg. Azért nem valósult meg, mert olyan hibába esett az akkori politikai vezetés Ukrajnában, hogy az első döntése az volt, hogy eltörölte a nyelvtörvényt. Az egy olyan nyelvtörvény volt, a regionális nyelvtörvény, ahol mindenkinek joga volt megszólalni a saját anyanyelvén, saját médiával rendelkezhetett, a hivatalokban saját nyelven tudott ügyintézni, tehát gyakorlatilag egy széleskörű jogokat biztosított mindenféle nációnak, mely Ukrajna területén él. Annak idején, amikor én voltam kölyök, akkor az orosz tudtuk jobban, mint az ukránt, mert itten csak a helybeli nyelvet beszéltük, az úgymond ruszin nyelvet. De hát a ruszint nagyon kevesen ismerik el, erre is, hogy van ukrán. Az ukrán nyelv az megy, de az ukránt elég jól tudjuk. Ukrajnában 2001-ben tartottak utoljára népszámlálást. Ennek eredményei alapján a teljes lakosság közel 30%-a oroszajkú, akik többségében a keleti megyékben élnek. Bár az ukrán nyelv kodifikációja a függetlenség után megerősödött, a mindennapi nyelvhasználat régiónként eltér. Kijevben és más nagyvárosokban ma is az úgynevezett szurcsik, egyfajta ukrán-orosz keveréknyelv használatos. 2015-től a magyar kisebbség ellen, például Kárpátalján olyan szintű lejárató és rágalomhadjárat indult el az ukrán országos médiában, azt akarták sugározni abban az érában, hogy mi vagyunk az ország legnagyobb ellenségei. Olyan szinten mi lettünk a téve, hogy a kárpátaljai magyarság az ukrán ellenes, soha nem volt ukrán ellenes. A kárpátaljai magyarság az szeparatista, mert nekünk iskoláink vannak, milyen szervezettek vagyunk, és Magyarországról érkezik a támogatás Kárpátaljára. Igen, de honnan érkezzen, hogyha Ukrajna nem támogatja a nemzetiségi kisebbségeit? Hát nem támogatja. Nyilván ez is benne volt a történetben, hogyha az oroszokat nem tudják legyőzni, akkor valamit fel kell mutatni, hogy itt egy másik ellenség, akikkel bármikor ki tudunk babrálni. De ez a kárpátaljai magyaroknak olyan rosszul esett. Mi Kárpátalján mindig is egy ilyen sok nemzetiségű közegben voltunk. Tehát nekünk nem volt bajunk se az ukránnal, se a szlovákkal, se a románnal, se az orosszal, senkivel. Tehát tisztességesen éltünk egymás mellett, rengeteg vegyes házasság van. Tehát rengeteg olyan dolog van, ami miatt Kárpátalja úgy működött, mint egy kis Svájc lenne. Csak nem azokkal a jogokkal, és nem azzal a gazdagsággal. A mi embereink adót fizetnek, akkor már ne történjék az, hogy az állami oktatási rendszer felszívódik, felszámolódik, és az egészet majd a civil szféra, illetve az egyházi szféra fogja vinni a vállán, mint a keresztet, hiszen nem tudja eltartani. Ha ebben a magyar kormány, illetve az anyaország nem segít, abszolút összedől, mint egy kártyavár. Tehát jelen pillanatban is a Beregszázi Egyetemet, meg az egyéb intézményt, meg az egyházi teljes intézményt a magyar állam tartja el. Az ukrán államnak annyi a pozitív hozzáállása, hogy nem tiltja. Poroshenko ugye egy ciklusig volt államfő, de olyan szintű pusztítást okozott maga után ezekkel a különböző törvénykezésekkel, nyelvtörvény, meg a soviniszták kiengedése a palackból, hogy az ország többsége annyira gyűlölte már, hogyha egy kecskét állítottak volna ki vele szemben, akkor egy kecskére szavaztak volna az emberek. Кто я? Через себя хоть счет-то лысым. Готов договориться, лишь бы не умирал ни один человек. Я считаю, что это хотя бы первый шаг. Свого сина я готовий зараз стану на коліна перед кожною дитиною, яка не дочекала свого батька. І Порошенко, і Зеленський у багатьох питаннях своєї політики не були самостійними. Вони прийшли до влади, маючи певні зобов'язання перед своїми політичними партнерами на Заході. Оскільки незмінними залишаються інтереси цих партнерів, то незмінною залишається і політика Зеленського. Україна, на жаль, за 35 років своєї незалежності не змогла стати повністю незалежним, активним і впливовим гравцем
який сам вирішує свою долю. Україна вписана в систему інтересів інших держав, тому заміна того чи іншого політика на чолі української держави, вона не призводить до втрати впливів цих zovnishних західних гравців. Zelenszkij hatalomra kerülésével folytatódott Ukrajna nyugati irányba tolódása. A 2014 óta tartó Oroszországgal folytatott fegyveres konfliktusok befejezését célzó tárgyalások és egyezmények nem hozták el a várt eredményt. 2022. február 24-én az orosz hadsereg hadüzenet nélkül több fronton behatolt Ukrajna területére. Vannak diákjaink, akiknek a szülei a fronton vannak. A kicsik, az 5-esek, a 6-osok, hát ezek már azért 4. éve ebbe vannak. Én is az igazgatóságom alatt én nem is voltam békeidőben igazgató, én csak háború időszakában vagyok igazgató, és próbálunk ezen változtatni, hogy a gyerek ne érezze egyáltalán ezeket a dolgokat. Éjszaka is légiriadó van, akkor a gyerekeknek kötelező lejönni, és akkor itt vannak addig, ameddig le nem fújják a légiriadót. Tegnap is 2-szer volt légiriadó Kárpátalján. Ennek az óvóhelynek a kialakításában a Magyar Szeretett Szolgálat a támaszunk, a segítségünk, ő adott erre nekünk forrást, hogy mi ezt így ki tudjuk alakítani. Azért ilyen óvóhely nem nagyon van itt a környéken. Ha úgy jön valami delegáció, akkor úgy szeretnek így ezzel dicsekedni, és akkor jönnek, és akkor megkérdezik, hogy megmutathatják, hogy milyen óvóhelyeknek kéne lenni. A háború kitörése óta Magyarország területén több ukrán nyelvű iskolát hoztak létre a menekült gyerekeknek. A magyar állam Kárpátalja majd minden városában finanszíroz szociális konyhát, de Ukrajna belső területein is számos egészségügyi intézmény magyar pénzből újult meg. Magyarország a leginkább rászorulókon segít. Az Európai Unióból érkező segélyek elosztásából azonban nagyon sokan meggazdagodtak. Українське суспільство, на жаль, це суспільство, яке в своїй більшості доволі толерантне до корупційних дій. У чиновників, здебільшого, дуже невеликі зарплати. Ці зарплати символічні, можна сказати. Але конкурси на те, щоб зайняти посаду чиновника, надзвичайно високі. Чиновник приходить на свою посаду, знаючи, що його завдання кожного місяця передавати відповідний пакет із грішми наверх, з якого формується певний тіньовий бюджет. Піднявся на одну сходинку, значить, може більше красти. Коли людей запитували, чи можливо в Україні отримати справедливість у судах, вони відповідали так, але це дорого коштує. A civil emberek 10 éve fizetnek katonai adót, ami a katonaságra megy. Abból tartják fenn a katonasságot, abból fizetik. Ők felesküdtek az ország védelmére. Ehelyett mit csinálnak? Azokat a civileket, akik eddig dolgoztak, adóznak, ezeket viszik el, azok helyett, akik erre fel vannak esküdve. Tehát ugye ez egy ilyen faramúci helyzet. A társadalmi elégedetlenség az teljes mértékű. Nagyon sok embert küldtek a halálba azzal, hogy saját magukat megmentik, és hogy ők nem mennének sose harcolni. Az, hogy felháborító, azzal én tulajdonképpen semmit nem mondtam, de egészen embertelen, hogy hogyan képesek mások nyomorúságán, mások halálán keresztül meggazdagodni. Ez számomra egészen elviselhetetlen. Nagyon, nagyon imádkozom az Istenhez, hogy a harag az ne hatalmasodjon el a szívembe, hogy ne adjam át magam a haragnak. Én is önkéntesnek elmentem volna, ha látta volna neki valami értelmit. De én már, amikor mondom, a 14-ben, amikor megtörtént, akkor is tudtam, hogy ez egy sakktáblai játszma. Parasztokat oda fogják húzni, ahol akarják. Az is van. Az első réteg, az a nemzeti vonal, akik a hazavédelme érdekében fegyvert fogtak, és szívvel, lélekkel hittek abban, hogy a győzelem
az ukránoké lesz. Ez a réteg, ez a szakképzett katonai réteg, ez már nincs. Куда ты лезешь, скотина? Что вы делаете? Что вы делаете? Вибачте, на собакою. Hogyha mostan gyalog kimegyek az utcára, és amíg hazamegyek, akkor szinte biztos, tehát az ritka, hogyha nem látok egy ilyen autót, amelyik toboroz éppen. Most minden férfire úgymond vadásznak, tehát hogy vannak ezek a tecekások, akik, tehát mindenki veszélyeztetett, akinek nincsen egy hivatalos papírja, vagy nincsen benne egy adatbázisba, ez a Reserve Plus-ba, hogy ő vagy rokkant, vagy sokgyerekes, vagy van néhány kategória. Azt hazudták, hogy a határon akart átszökni, és onnan hozzák, mert ezeket rögtön a frontra viszik, akik a határon akarnak átszökni. Ha az ember nem akar semmit aláírni, helyette aláírják. Oldalajtó kinyílik, 2 katonaruhás, tecekás jött oda felém, és minthogyha nem akartam volna róluk tudomást venni, így ösztönösen így hátrafordultam. Mögöttem is jött egy fehér autó, egy mikrobusz, onnan is kipattant egy tecekás, és így képzeld el, hogy így 2 irányból így közrefogtak, kérte az ukrán paszportot, és mondtam, nekem nincsen ukrán paszportom. Azt mondja, nem hiszi el. De mondom, nekem nincs ukrán paszportom, csak magyar útlevelem van. És mutattam a magyar útlevélből, hogy Miscia Narodzsenia, a születési hely, az Kazincbarcika. És mondom, ember, hát én Kazincbarcikán születtem, Kazincbarcika Magyarországon van. Aztán valahogy nagy nehezen sikerült neki elmagyarázni. Kérdezte, hogy miért iramodtam meg tőlük. És azt mondtam, hogy figyelj ide, én azért akartam elkerülni ezt az ellenőrzést, mert ösztönösen megijedtem tőletek. És mondom, figyelj, az egész város rettegésben tartjátok. Nem veszitek észre? Hát félek tőletek, mindenki fél tőletek. Kérdezte, hogy mit csinálok itt, a tecekás. Mondom, itt szolgálok ebben a gyönyörű nagy templomban. Van-e igazolványom? Mondom, persze, hogy van papi igazolványom. Oda is adtam nekik a latin nyelvű papi igazolványt, latin szöveg, hatalmas pecsét. Na most ez megnyugtatta őket eléggé. És aztán azzal búcsúztunk el, hogy megkérdezték, hogy ugye rendesen bántunk veled, és nem bántottunk. Mondom, fiúk, menjetek haza. Menjetek haza. Olyan esetek is vannak sokszor, hogy valaki elveszíti valami végtagját, és ez se kap teljes mentességet, hanem neki is 2 havonta, 3 havonta be kell jönni, mint hogyha kinőhetne még egyszer a keze, vagy mint hogyha a szeme újra láthatóvá vált, tehát hogy ilyeneket csinálnak. De ezeknek az embereknek, hogy bejussanak, nem csak, hogy sorba kell állni, valahol pénzt kell fizetni azért, hogy bejussanak. Ez az őr, semmi más funkció nincs őr. Tehát az ajtón beengedi az emberek. Egy olyan kocsit vett magának most nem régen, egy fél évvel ezelőtt, de legalább eltitkolta volna, vagy nem tudom. De ottan utazgat vele a városon belül, tehát mindenkinek a szemét szúrja. $400 volt talán a bejárat. Tehát csak azért, hogy bemenjen az ember az ajtón. Azért, hogy elintézhesse magának a következő 3 hónapra ezt a mentességet. Bárkiről, aki semmi rosszat nem csinált, ráfogják, hogy akkor téged most köröznek, te mostan ezt, te most azt, és akkor mossad ki magadat, nem tudom mennyi pénzzel, vagy gyere be. Ez így működik. Tehát minél több embert elkapnak, annál jobb nekik, mert egy részük pénzt fog fizetni, másik oldalról pedig tudnak küldeni a frontra, akik még nem tudnak fizetni, és akkor mind a 2 cél teljesült.
Ez egy ilyen maffia rendszer. Люди, які фактично займаються мобілізацією. У них теж є свої розцінки, вони можуть людину схопити на вулиці, але 5 тисяч євро вирішують питання, щоб ця людина опинилася на волі. Це знають всі. У нас були випадки, коли керівник Одеського обласного ТЦК купив віллу за 17 мільйонів у Іспанії буквально за півроку після того, як його призначили на цю посаду. Akit megvernek, akit betuszkolnak autóba, elrabolnak, mert ez emberrablás, a 21. század modern emberrablása, akkor az ilyen hogy fog harcolni, hogy fog puskát venni. Tehát ezeknek a tisztek bizony kemény feladat elé vannak állítva, hogy valamiképpen próbálják rávenni ezt a kényszer sorozás alatt lévő katonákat, hogy most valamit csináljanak már ebből a lövészárokba. Most volt itthon 10 napos szabadságra engedték haza, megjegyzem, már egy éve lassan a fronton szolgál. Hát olyan dolgokat mondott el, hogy arra kértem, hogy én ezt nem akarom még hallani sem. Tehát az embertelen bánásmód, ahogy a katonákkal a tisztek bánnak. Sokszor utánpótlás nem érkezik. Beszámolt arról is, hogy tömegsírokba temetik el a katonákat. Az állam kompenzálja hozzátartozóknak az elesettek után járó támogatást, és ez nyilván jó az államnak is, ha eltagadja, eltűntnek nyilvánítja ezeket a halottakat. Amivel, hogy nem kell utána, újra csak mondom, kell térítést fizetni a családnak. Заробляють в армії. Наприклад, людина гине, її оголошують пропалою безвісти, і кілька місяців хтось отримує гроші за цю людину. І вони розуміють сьогодні, що якщо завтра закінчиться війна, у них закінчиться бізнес. Тому ця частина людей, вони найбільше сьогодні виступають за продовження війни. Вони купують лідерів громадської думки, вони купують публікації і так далі, і так далі, і так далі. Тих, хто виступає, хто підтримує також війну, бойові дії для того, щоб війна не припинялася. Vійна перетворюється для цих людей на фактичний елемент бізнесу. Ennek a népnek a nyomorúsága leginkább ott érintett meg, hogy sokkal jobban szenved a saját politikai vezetőik korrupciójától. Én szerintem még nem érték el az európai szint. Még nem, mert a korrupciót el kell töntetni először. Dolgoznak rajta, csak ezt nem egy hónap alatt lehet csinálni, nem egy évet. Fog tartani több évet. Te nagyon nyíltan beszélsz ezekről a dolgokról. Igen. Mert elegem van ebből az egészből. Tehát tudom, hogy de ezt mindenki tudja Ukrajnából, tehát ez nincs olyan ember, aki... Minden család érintett ebbe a háborúban. Nincsen olyan, hogy valaki kimarad, vagy valami, mert valami rokonát biztos elvitték. Valakinek megöltek valakit. Tehát, hogy mindenki nagyon vágyik arra a békére, és mostan nem igaz, hogy nem lehet valahogy megbeszélni. Úgyis meg kell valamikor egyszer beszélni. Minden tovább húzzák, annál több ember hal meg. Hol lehet még háborút vívni úgy, hogy nem öljük meg a másikat, legalábbis közvetlenül nem. Az internetes térben például. Tehát az például nem véletlen, hogy Magyarországon a telefonos internetes csalások 80%-a ukrán eredetű. Ahhoz, hogy piszkos pénzeket próbáljanak beszerezni bizonyos államok, bizonyos állami szervek, ez nem kell háború. Egy háború esetén fokozódik ez az igény, ez természetes. A szervezett bűnözésnek azon formái jönnek számításba, amelyek a legjobban termelik a profitot.
Kábítószer, prostitúció, fegyverkereskedelem, embercsempészet. Hibrid háború része a lejáratások, ami azt felhasználják például az újságírókat, a politikusokat, akár pénzért, akár zsarolással, akár szívességekkel. Ó, gyerekek! Ezen az udvaron valamikor élt a gazdaság. Anyakodca, malacok, tehenek, növendékjószág, minden volt. Itt valami maradt. Az üres ól, meg egy kutya. Minden éven ígértem a gyerekeknek, hogy megyünk a tengerre. A mai napig. Tengeren nem voltunk. Szép az élet, jó az élet, csak hát az embereknek elveszett se hitük, se reményük, se szeretetük. Megnőtt csak a gyalázat, az irigység, meg minden ilyesmi. Nem jó, ebben sehol nem tudunk menni, egy lépést nem tudunk tovább tenni. Azért a régi diákjaink közül, ha itt végignéztek ezen a falon, meg ezen a falon, én megmerem kockáztatni, hogy azt mondjam, hogy a 70%-a Magyarországra költözött, és ott folytatja tovább az életét. Hát erre rátett mondjuk a háború is, mert a fiatalok azért sokan kimentek. Aki itt él Ukrajnában, mindenkinek felmerülhetett a fejében, hogy máshol jobb lenne most. Azonban abban az időben itt volt az egykori püspökatya, itt lakott a gyermekotthonban, és akkor ő ült le beszélgetni itt a nevelőszülőkkel, gyerekekkel, munkatársakkal, és ő nyugtatta meg őket, hogy imádkozzatok, és jó kezekben vagytok. Azok a kárpátaljaiak, akik korábban ide áttelepültek, a fele már megtalálta a módját, hogy itt akar élni, nem akar hazatelepülni, a másik fele pedig úgynevezett honvágy betegségbe szenved. Éjjel, nappal, reggel nem leli a helyét, nem leli a társadalomba itt a helyét, hiába vannak segítségek, nem leli, ő haza szeretne menni. Az egyik fiatalember, aki időbe átjött és a családja ott maradt, nem bírta tovább. Nekivágott a határnak, és mondták a rokonok, meg mindenki, a barátai, ne menj, mert rögtön elfognak a határa. Az ukrán kiskatona is, amikor látta, végnézett rajta, katona köteles. Fiú, menj vissza, mert 50 méter teszel, elfognak és elvisznek. És ez mint egy zombi, tehát a honvágy. Nem számított semmi. Neki ment a határnak, 50 métert megtett, persze, hogy elfogták, és 2 hét múlva frontra került, 3. héten meg már koporsóba hozták haza. Я только единственное, что желаю, чтобы быстрее закончилась война, и чтобы все люди пришли домой с войны. Чтобы не умирало так много детей. И у моего мужа не было смелости убежать, мог бы спокойно, але у него больше смелости было пойти на войну, чем убежать. Он имел страх за семью, что как мы будем тут, если он убежит. Поймали его. Поймали, шел с работы, получил повестку, и он пошел на сельсовет 16 марта 22 года. И забрали. Но мне кажется, каждый человек судит по-своему. Мы тоже могли бы заплатить, а если человек не хочет, что мне робить? És te akartad volna? Конечно. Да, 20 лет с ним уже. Но Отику еще, Отику не очень воспринимает, бо Отику, когда ушел папа, не очень понимал, что да как. А Диана страшенно, бо бывало такие вещи, что и спала с его курткой по ночам, и плакала ужасно, но Диана старше была, Отику. Но сейчас он был 20 дней дома, когда на дочкин выпускной приехал. Ну, а мы к нему ездили сейчас в августе в Харьков, отдыхали неделю или сколько мы были. Ну... Страшно было смотреть, потому что вез туда нас в самый разбитый район, и там до сих пор харью пахнет. Например, я же вижу сейчас, когда дома был, бывало такие, что или когда мы у него в Харькове, что просыпается с криками, орет, может копнуть во сне. А мне кажется, что эти мужчины уже без войны не могут жить, они уже настолько привыкли. Я думаю, тяжело будем жить. Бо морально он все равно уже не тот человек, и психика не та уже, Но он мой агрессивный стал, например, по сути. Там много думаю, але человек кажет, что не закончится война в течение еще 5 лет. Но надеемся на лучшее. Может быть, все будет добре.
Он говорит всегда, что приходит, потому что он еду заказывает, чтобы я готовила ему. Но самое больше очень любит голубцы мои, рыбу жареную в духовке любит. Он все любит мое. Ha nagyapáink túlélték az első világháborút, ha apáink túlélték a második világháborút, akkor nektek is túl kell élni ezt a harmadik világháborút. És újra kell kezdeni. Igen, újra, de mikor? Rengeteg ellenőrizetlen fegyver van kint. Nem csak a hivatásosoknál, tehát a katonáknál, rendőröknél van fegyver, a civileknél is. Ugyanaz a helyzet, mint a Jugoszlávia felbomlásakor, akkor is több millió kézi fegyver maradt kint az embereknél. Be van kódolva egy újabb háború, ezt lemerem szögezni. Hát majdnem 2 millió emberről van szó a két oldalon. Kiképzett emberek, nem csak taktikailag, nem csak fizikailag, pszichésen is szeretnek gyilkolni, tudnak gyilkolni. Pénzért ölnek, ez a foglalkozásuk. Ha nincs háború, nagyon sokukra nem lesz szükség. Egy ilyen ember leszerel, otthon, a kocsmába, agyonveri a másikat. Az első rossz nézésre. Kezelhetetlen. Egy nagy hatalom mit csinál ilyenkor? Kirobbant egy másik háborút, hogy lefoglalja ezeket az erőket. Ezekbe belegondolt az unió vezetése? Ez rászódul mondjuk Európára? Mit fog kezdeni egy időnként meglehetősen bénán fellépő nyugat-európai rendőrség, adott esetben az ottani titkosszolgálat, egy profin kiképzett, vérhez szokott, kegyetlen alakulattal, mondjuk 100 fővel, akinek fegyvere is van. Magam sem tudom, milyen a lelkem, ukrán vagy orosz. Csak azt tudom, hogy semmiképpen sem részesíteném előnyben, sem az ukránt az orosszal szemben, sem az oroszt az ukránnal szemben. Mindkét természetet túlságosan bőkezően ajándékozta meg az Isten, és mindegyik, mintha szándékosan, külön-külön hordozná magában azt, ami a másikban nincs meg. Nyilvánvaló jele ez annak, hogy ki kell egészíteniük egymást. Múltbeli életük történetei éppen azért nem hasonlítanak, hogy jellemük eltérő erői külön-külön fejlődjenek ki, és azután egyesülve valami tökéletesebbet alkossanak az emberiségben.